legbecsesebb kincse után, az oltári szentség után a templomnak, az a Szűzanya csíksomlyói kegyszobra. Tatár vezér látta, hogy a nép védi a kegyszobrot, ezért arra gondolt, hogy ez egy értékes szobor, és ő ezt el fogja vinni. Az ökrök nem tudták elhúzni, így a tatár vezér a kardjával rácsapott, rásújtott a Szűzanya arcára, nyakára, és a hagyomány szerint ezek a sérülések ma is ott vannak. A csíksomlyói kegytemplom a magyarság egyik legnagyobb zarándokhelye, és története ugye a 15. századig nyúlik vissza. Hogyan kerültek ide a ferencesek, és azóta is hogyan élnek itt? Szent Ferenc halála után nem sokkal már megjelennek a ferencesek Erdélybe is, még hamarabb Magyarországon. Onnan jöttek át Erdélybe, a szászvidékekre elsősorban, és utána több fázisba telepedtek le. A harmadik nagyobb letelepedés során jutottak el Székelyföldön belül is Csíksomlyóra. Az 1400-as években keresik a helyet. Ami biztos adatunk van, az 1442 és 1448 között megépül egy gótikus templom a Sarlós Boldogasszony tiszteletére. Ezt alátámaszza az 1444-ben kiadott pápai búla is. 4. Jenőben a búlában arról ír, hogy Csíksomlyóra sokan zarándokolnak a Szűzanya tiszteletére el, és teljes búcsút engedélyez mindazoknak, akik elzarándokolnak és adományoznak a templom építésnek. Bizonyára egy jól meghatározott céllal érkeztek. Azóta hogyan sikerül az akkori elképzeléseket megvalósítani? Csíksomlyó az nem csupán a helyieknek volt a kolostora, tehát nem csak a helyiek zarándokoltak el ide a kegyhelyre, hanem az itt élő szerzetesek, azok misszióba mentek egészen moldvai részekre is. Tehát úgy is mondhatjuk, hogy Csíksomlyó egyfajta báziskolostor volt. A templomnak a történetében ugye többször voltak úgymond szószoros értelemben leégések. Ezek között az 1661-es tatárbetörés volt a legnagyobb, amikor is az itt szolgáló ferenceseket megölik, a templomot felgyújtják, és a tetőszerkezete leég. De nem sokkal utána Kályoni János és Damokos Kázmér, aki később erdélyi püspök is lesz, újjáépítik. Nem csak a templomot építik újjá, hanem megépítenek egy helyi gimnáziumot. A szerzetesek viszont 1802-ben úgy döntenek, hogy a gótikus templomot lebontják, és 1804-ben lerakták a mai templomnak az alapkövét, és elindult az építkezés. Nem gondoltak arra, hogy olyan hosszú lesz a templom építésnek az ideje, mint amennyi, mert hogy 72 évet épül a templom. Az előző templomnak a titulusa megmaradt, vagyis Sarlós Boldogasszony Mária látogatása Erzsébetnél, ami magyar nyelvterületen július 2-ai dátummal van megünnepelve. De nem ez lett a kegyhelynek a legkiemelkedőbb búcsúja, hiszen 1567-ben újabb fordulatot vesz itt a búcsújárás, pünkösdi fogadalmi búcsúnak a megfogadásával, vagyis hogy a katolikus székelyek megígérték, hogy minden év pünkösd szombatján elzarándokolnak Csíksomlyóra, és megköszönik, hogy hitükbe megmaradtak. Tehát sikerült a semmiből újraépítkezni, illetve folyamatosan megújulni, ami azt jelzi, hogy erősítő katolikus közösség kapaszkodik a Csíksomlyói kegyhelybe. Az ősöknek a megmaradás akarását is nyomon lehet követni. Persze nem csak itt Csíksomlyón, hanem újra és újra meg tudtak újulni, és ez nem kevés erőfeszítésbe
került régen se, most se. Az élni akarásukat mutatta az is a helyieknek, hogy lebontják a kisebb templomot, és megépítenek, hát lehet, hogy mára nem túl nagy templomot, de mégis egy méretes templomot, hogy a gótikus templom helyett egy barokk templomot építenek, ilyen egyszerűbben rendezik be. A belső berendezését a templomnak Pap Miklós brassói fafaragó és festő készítette, illetve az ő iskolája. Minden templomnak, minden katolikus templomnak ugye a legféltettebb kincse az az oltári szentség. Hisszük, hogy Jézus Krisztus valóságosan jelen van az oltári szentségben, és ezt a jelenlétet az idei évben mi ferencesek össze is kapcsoljuk a centenáriumunkkal. A legbecsesebb kincse után, az oltári szentség után a templomnak az a Szűzanya Csíksomlyói kegyszobra, amely a napba öltözött asszonyt ábrázolja, hiszen ruhája a nap, lába alatt a hold, fején pedig 12 csillagból álló korona. A kegyszoborhoz fűződnek legendás elbeszélések, és ugye ebből a legismertebb az 1661-es tatárbetöréskor. A tatár vezér látta, hogy a nép védi a kegyszobrot, ezért arra gondolt, hogy ez egy értékes szobor, és ő ezt el fogja vinni. Ki is vitték a templomból, a legenda szerint föltették egy ökrök által húzott szekérre, de olyan súlyossá vált a kegyszobor, hogy az ökrök nem tudták elhúzni, így a tatár vezér a kardjával rácsapott, rásújtott a Szűzanya arcára, nyakára, és a hagyomány szerint ezek a sérülések ma is ott vannak. Annak a népnek, amelynek vannak legendái, annak a népnek van hite is. Assisi Szent Ferenc így mondja, hogy a kegyhely az, amit az Isten angyalai gyakrabban látogatnak, mint más helyeket. És az emberek itt megtapasztalják, és Istennek a jóságát, a gyógyító szeretetét, nem csak lelkileg, hanem olykor fizikailag is. Ezt bizonyítják a számos fogadalmi tárgyak és hálatáblák. Lenyűgöző volt, amikor ideértünk, hosszú sorokban álltak a hívek, hogy a kegyszobrot megérintsék, illetve különleges az, hogy napjainkban sem távolodnak el a Szűzanyától, hogy mivel magyarázható ez a nagyon szoros kapcsolat, hogyan dolgozik a ferences közösség, hogy ezt megtartsa. Mindig azt szoktam mondani, hogy nem elég egy kegyhelyre egyszer elzarándokolni, legalább kétszer kell, és két különböző alkalommal. Tehát fontos, hogy olyankor is eljöjjünk, amikor nagy tömeg van, tehát hogy az embereknek legyen tömegélménye. Ugye ez akár pünkösdi búcsún, de ez a tömegélmény megtapasztalható így szorosan a kegytemplomban például egy első szombati Mária köszöntő alkalmával. Tehát, hogy legyen tömegélmény, hogy mi egyek vagyunk. Egy családnak a tagjai vagyunk, és akár ez nem csak a vallásosságunkban, az egyházhoz való hűségünkben erősít meg, hanem egy néphez, egy nemzethez való odatartozásunkba. De az is fontos, hogy elzarándokoljunk egy kegyhelyre olyan alkalmakkor, amikor nyugodt csend van, amikor, ugye, hogy egyik zarándok fogalmazott, beülve a kegytemplomnak a padjaiba, elcsitulhatunk a Jóistennek az ölébe. És ez a csendesség, elcsendesedés, főként így karácsony közelettével talán még fontosabb, mint bármikor. Milyen üzenetet fogalmaztak meg idén a híveknek? Mi ferencesek az idei évben az üzenetünket a Szent Ferenc atyánkkal fogalmaztuk meg, hiszen centenáriumot ünneplünk abból az alkalomból, hogy 1223. december 24-én Ferenc egy barlangba ünnepli és ünnepelteti karácsonyt. És ezt én így fogalmaztam meg magamnak, hogy Szent Ferenc látni és látatni akarja az Isten fiának az alázatosságát, az egyszerűségét és a szegénységét, amikor ő megszületik. És karácsonynak legyen ez az üzenete,
hogy miközben megünnepeljük mi a Szentmisébe Krisztust, és Krisztusnak a születését, Ferenc zseniálisan összekapcsolja az átváltoztatásnak a gesztusával. Hiszen amikor az Úr testéről, az oltári szentségről beszél, akkor Ferenc nem mond mást, mint egykor, ahogy az Isten fia, második isteni személy az Atya öléből leereszkedett a szűzanya méhébe, ugyanaz történik a Szentmisében, amikor újra és újra megalázza magát és a pap kezébe adja, azért, hogy táplálékká váljon. És ez a szentferenci meglátásnak az eredetisége, hogy Betlehembe jászolba születik, a jászol az abból táplálkoznak, és ugyanígy az oltár válik jászollá, ahol táplálkozunk mi, kései társak, és minden jó akaratú ember.